A 19. század vége, 20. század elején egy olyan korszakról beszélünk, amikor még az számított, ami Európában történik. Ma már ez nem így van, de akkor még Európa volt a világ közepe. Azt, amit tanultunk az első világháború, a második világháború, az egész 20. századról, azt a két háború győztesei alakították ki, azt a magyarázatot, azt a narratívát, illetve ezt a mai napig tulajdonképpen az angol szászok és mindenek előtt a briteknek a történetírása hatja át. Na most ennek az a jelentősége például a mai ember számára, hogy az a szó, hogy nemzet, meg nemzetállam, meg nacionalizmus, az egy ilyen hát pejoratív jelzőt kapott, és úgy beszél róla mondjuk a haladó nyugati értelmiség, mint valami bűnös dologról. Nemzeti összetartozás napja van ma, hiszen úgy döntött az országgyűlés, hogy ezen napon nem csak azt kell gyászoljuk, hogy országunk kétharmadát teljesen igazságtalan elcsatolták tőlünk, hanem arra is emlékeznünk kell, hogy mindennek ellenére 100 év eltelt, de a Kárpát-medence legerősebb nemzete a magyar, népességben, gazdasági erőben, haderőben, kultúrában, minden másban a legnagyobb nemzet továbbra is a magyar nemzet. Annak ellenére, hogy 100 évvel ezelőtt, 101 évvel ezelőtt egy nemzetgyilkossági kísérletet követtek el az 1000 éves magyarsággal szemben. Úgyhogy ez egy összetartozási nap is, nem csak a diktátum évfordulója. Mi indokolta a kormányzat részéről azt, hogy a nemzeti összetartozásnak egy egész éves rendezvény sorozatot szenteljen, túl azon, hogy hát a 100. évforduló nyilván a 100. évforduló? Amely ország a saját történelemszemléletét nem állítja nemzeti alapra, az nem lehet sikeres. Mert ha nincs nemzeti gondolkodás, amely a nemzeti érdekből indul ki, akkor ha még gondolatban sincs meg a cél, akkor a tettekben végképp nem lesz meg. Márpedig itt 40 év alatt, meg előtte több évszázadig pontosan ennek az ellentéte volt, amikor mindig valamilyen külföldi hatalom diktált azt, hogy ti magyarok vagy bűnösök vagytok, vagy tehetségtelenebbek vagytok, ezért van szükségetek arra, hogy mi innen kívülről megmondjuk nektek, hogy mit kell tennetek, merre van az előre. Szerintem arról szól ez a 100 éves évforduló és a rendezvénysorozat, hogy végül is akik azt akarták, hogy ne legyünk, azok kudarcot vallottak. Mi meg sikeresek vagyunk. Egy jó országot építettünk, megmaradtunk, jó itt élni, elértük azt, hogy szabadok vagyunk, hogy demokratikus körülmények között tudunk együtt élni, egy csomó mindent létrehoztunk. Szóval van mire büszkének lenni, és hogy újra megmutattuk, hogy megint csak talpra tudunk állni, és hogy nem lehet minket lenyomni. Tehát aki ezzel próbálkozik a jövőben, az is kudarcot fog vallani.